Teljes körű akadálymentesítés zajlik a Raffai Lajos Általános Iskolában Európai Uniós támogatással. Pályázaton közel 29 millió forintot nyert az intézmény, és ezt az önkormányzat 1,5 millió forinttal kiegészítette, így valósulhat meg a Kossuth utcai épület átalakítása, ami mindenképpen fejlődés az iskola számára, hiszen uniós előírás az akadálymentesítés az esélyegyenlőség jegyében. A pályázatot közösen adtuk be, igazából maga a pályázati elképzelés az a miénk volt, tehát a bárándi önkormányzat elképzelése volt. Mindenképpen szükségesnek és indokoltnak tartottunk az általános iskolában egy komplex akadálymentesítés projektet, de hát a jogi helyzet az úgy alakul, hogy miután társulási formációban látjuk el az oktatási nevelési feladatokat Kaba városával, és ő a gesztor település, vagy központtelepülés, így aztán a pályázatot is ő volt jogosult beadni. Természetesen ez nem jelentett a megvalósításban semmiféle akadályt és problémát, ez csak egy speciális jogi helyzet. A projektre több mint egy 31 millió forintos keretösszeget használtunk fel, amelynek gyakorlatilag az 5%-a az, ami önerő, önkormányzati önerő, tehát 1,5 millió forint, és emellett a többi 29 millió forintot azt pedig támogatásként kaptuk meg. Úgyhogy azt mondhatjuk, hogy ez a projekt ez egy nagyon jó, kedvező összetételű az önkormányzat számára. Hogyan sikerült ezt az 5%-ot kikalkulálni az önkormányzat költségvetéséből? Hát bár nem nagy összegről beszélünk, 1,5 millió forintról, amely összességében nem lenne túl nagy összeg, de a jelenlegi anyagi helyzetünkben sajnos azt kell mondjuk, hogy ez is megterhelő számunkra. Természetesen azokat a forrásokat, saját bevételeket, illetve némiképp hitelt igénybe véve mindenképpen indokoltnak és szükségesnek tartottuk, hogy ezt a projektet meg kell valósítanunk, így aztán mellé tudtuk rendelni ezt a 1,5 milliós forrást. Egyébként a kivitelezővel nagyon komoly és nagyon jó munkakapcsolat alakult ki, ennek megfelelően még az iskola akadálymentesítése mellett más apróbb cseplőbb olyan dolgokat is, fejlesztéseket is megcsináltak, amelyek egyébként nem szerepelnek a projektben, de mindenképpen most volt itt az ideje annak, hogy ezeket a munkákat is elvégezzük, hiszen hogyha levonulnak, akkor ugye már nem lett volna erre lehetőség. Gondolok itt például az egész épületnek a belső festésére, amit a koprodukcióban gyakorlatilag a kivitelezővel közösen megcsináltunk, illetve megcsinálunk. A projektnek egyébként már a vége felé járunk. Közbeszerzést követően a Lőszél Kft-vel kötöttünk szerződést, vagy kötött szerződést az önkormányzat, és hát gyakorlatilag a fizikai megvalósítás az ő feladatuk volt. Azért beszélhetünk már majdnem múlt időben, mert már igazából tényleg csak apróságok vannak hátra a projekt lezárásához, ami egyébként szükségszerű és indokolt is, hiszen a megvalósítási határidőnek valóban a végén vagyunk. Ezt követi majd a pénzügyi elszámolás, illetve hát előtte még egy nagyon komoly műszaki átadásátvételi eljárás, pénzügyi elszámolás, és ezzel zárul gyakorlatilag a projekt. Reményeink szerint olyan sikeresen, mint ahogy az óvoda projektet is meg tudtuk valósítani. Fontos, hogy az elvégzett munkálatok és átalakítások az Európai Unió által előírt követelményeknek és szabványoknak megfelelően történnek. Magyarországon minden közintézménynek akadálymentesítettnek kell lenni, ezért volt szükség a község iskolai épületében is elvégezni a munkálatokat. Hát az az igazság, hogy miután még nincs teljesen kész, nem tudtuk átadni, most a lakosság és a gyerekek is, illetve a pedagógusok is azt látják és érzékelik, hogy van egyfajta felfordulás, és át kellett szervezni az oktatási munkát, amit nagyon ügyesen és nagyon szakszerűen tett meg igazgatónő, úgyhogy nyilvánvaló az, hogy a projekt így megvalósulhat, és párhuzamosan mellette azért az oktatás is megfelelő színvonalon folyik, ez a pedagógusok érdeme és igazgatónő érdeme, úgyhogy ezt ezúton is köszönjük nekik. És azt a türelmet, amit tanúsítottak az elmúlt néhány hónapban, hiszen azért a megszokott rendtől eltérő most az oktatás. Tehát igazából még egyszer mondom, a gyerekek és a szülők majd akkor látják igazából a megújult épületet és a belső részt, hogyha levonulnak a kivitelezők. Én azt gondolom, hogy most a visszajelzések alapján mindenki örül annak, hogy az óvoda után az iskola is megszépül, úgyhogy és azok a
javítási, korszerűsítési munkák, amelyek mindenképpen szükségesek, azok elvégzésre kerülnek. A kivitelezés előtt komoly előkészületek folytak, hogy a beruházás bonyodalom nélkül történjen. Az alsó szinten lévő osztályokat a régi épületben helyezték el. Az akadálymentesítést a Nádudvari Lőszél Kft. Végezte, akik az épület, illetve a tantermek bejáratát úgy alakították ki, hogy ott kerekesszékes diákok is önállóan tudjanak közlekedni. December 1-én kezdődtek el a munkálatok, de ahhoz, hogy december 1-én itt elkezdjék a felújítást, illetve hát az akadálymentesítést, ahhoz már szeptember 1-én hozzá kellett, hogy készüljünk a tanévhez. Ezért a nyáron átgondolva az egész projektet, illetve a jövőt szeptembertől decemberig, úgy döntöttem, hogy már az alsó tagozatosokat átköltöztetjük szeptember 1-től a régi épületekbe. A régi épületekben ugyanis van nekünk 4 tantermünk, amiből most 3 használható. Tehát így az első osztály, a második és a harmadik osztály kapott helyet a régi termekben. A felső tagozatosok maradtak a nagy épületben, ebben, ahol most vagyunk, illetve az alsósok közül a 4. A és a 4. B osztály. Komplex ajtócsere történt, tehát nyilászárók közül az ablakok nem, hanem az ajtók cseréje történt meg, burkolócsere a földszinten és az emeleten, rámpaépítés, ami még ugye most is látszik, illetve nem utolsó sorban a lift megépítése. A nagy épületnek az egész területét érintette, tehát ugye a burkolatcsere az teljesen mind a 2 szintet, a rámpaépítése kívül a főbejáratnál történt meg, az épület belső terében még az akadálymentesített mellékhelyiségek, illetve a lift építése történt, és teljes ajtócsere volt az iskolában, tehát minden ajtót cseréltek. Hát fennakadást nem okozott, ezt örömmel állapítom meg így már, miután látjuk a kiutat, illetve az alagút végét, viszont nagyon erős rászervezést igényelt. Hiszen ha belegondolunk, hogy itt tanítás folyik, akkor láthatjuk, hogy a gyerekeknek a mozgástere az beszűkült. Tehát nyilván csak felnőtt kísérettel tartózkodhattak a folyosón, nem akkor mehettek le szünetben a levegőre, amikor ők szerettek volna. A folyosón őrült nagy por volt adott esetben, nagy kupac, kőtörmelék, és így tovább gépek. Tehát nagyon kellett vigyáznunk arra, hogy megóvjuk a gyermekek testi épségét. Úgyhogy amikor megszerveztem az egész a munkálathoz szükséges előkészítést, akkor arra vigyáztam leginkább, illetve az elv volt előttem, hogy óvjuk meg a gyerekek testi épségét nyilván, és nem utolsó sorban a szakmai munka, tehát az oktatás-nevelés folyamata az zavartalanul történjen. Mikor fejeződnek be a munkálatok? Én azt gondolom, előre láthatólag február végén befejeződik minden. Az akadálymentesítéssel egyidejűleg az iskolában teljes körű festés zajlik, amely állandó porral jár, így a takarítók munkájára folyamatosan szükség van. És nem várt események is történtek a beruházás során, többek között csőtörés, így az is előfordult, hogy a piaccsarnokban kellett órát tartani. Mindezek ellenére már lehet látni a kiutat, mivel a munkálatok hamarosan befejeződnek, és mindenki visszakapja a saját szép tiszta tantermét. Nehézségnek számítom azt, amitől én előre kicsit tartottam, amikor elkezdődött az akadálymentesítés, az pedig a következő, hogy az akadálymentesítéssel párhuzamosan ugye ki kellett festetnünk az iskolát. Ugyanis akkora por ült a falakon, illetve ahogy az ajtókat kiverték, mert szó szerint verték, természetesen annak a helyét is le kellett festeni, tehát ilyen apró kis finomításokkal nem lehetett megoldani a tisztaságot. Na most ennek következtében igaz, hogy a felső tagozat a felső szinten volt, és az alsó szinthez hozzáfoghattak festeni, de amikor lepakoltunk az alsó szintre, hogy folytassák a felső szintet, akkor ugye kiderült, illetve nem kiderült, tudtuk, hogy kevesebb a tantermünk. Éppen ezért a következőt tettük, az egyik osztályt, a 4. A osztályt átköltöztettük a piaccsarnokba. Tehát még a piaccsarnokban is tartottunk órát egy héten keresztül. A másik 4. osztályunk viszont a régi épületünknek a nagyon szűk kis drámatermébe volt áttéve, és itt tartották az órákat. Ők még a mai napig is ott vannak. Tehát nem kevés olyan probléma, olyan nehézség adódott, amelyet meg kellett oldanunk. Az épületnek vannak még olyan területeire, még szükség lenne még újításra? A tornaterem még elég sok problémát okoz. A teteje ugyanis beázott.
lapostető, és ugye 25 évvel ezelőtt készült, és tudjuk, hogy a lapostetőknek a szavatossági ideje az szinte 25 év. Ez nálunk le is járt, és valóban beázik a tornaterem, tehát ennek a felújítására lenne még szükségünk, ami égető fontosságú. A jövőben tehát a tornaterem tetőszerkezetének a felújítása a legfontosabb cél, hiszen a 25 éves tető rendszeresen beázik. Ennek finanszírozását pályázati pénzből szeretnék megvalósítani. Az iskolában jártunkkor megkérdeztük a gyerekeket is, mit szólnak a most elvégzett átalakításhoz. Volt, amikor először elkezdtük, ilyen nagy por volt, akkor nem volt olyan jó. Mit szólsz ahhoz, hogy most ilyen munkálatok vannak az iskolában? Zavart ez téged? Hát kicsit eleinte, mert hogy lent voltunk és minden össze volt kavarva, hogy most milyen teremben leszünk, de amúgy mi hamar feljöhettünk vissza a termünkbe, úgyhogy nem nagyon. De azzal gondok voltak, hogy az egész iskolának le kellett menni a földszintre, és volt, hogy a piaccsarnokba is át kellett menni a negyedik osztálynak. Az iskola vezetője, Erdeiné Hákli Ildikó azt is elmondta, hogy az átalakítás ellenére minden rendezvényüket megtartották, a nagyobb délutáni műsorokat a piaccsarnokba tették át. A felújítás és a tanítás problémamentes megoldása nem volt egyszerű feladat számukra, azonban a gyerekek és a munkatársak óriási türelemmel és megértéssel kezelték a felmerülő akadályokat. A hamarosan elkészülő, belsőleg átalakított, megújult épület pedig feletteti az elmúlt időszak nehézségeit.